Oh my god, már csak 5 nap van hátra, és még 5 kardió. Toljuk meg. Nos, srácok, 26-a reggeli kardió is letudva, 45 perc séta. Fú, hát nincsen már sok hátra, haladunk egész jó. A történet persze augusztus végéig azért teljesen más lenne. Kíváncsi vagyok, hogy a 10%-os telsír meg lesz-e. Nem vagyok benne biztos, de szerintem a 12 az igen. Meglátjuk. Ilyen szörnyűséghez kellett folyamodjak, hogy a kis túrós zabos cuccomat, amit enni szoktam, nagyjából ugyanúgy tolom, csak éppenséggel zab nélkül, meg csak egy fél banánnal. Ma 50 g szénhidrátom vagyok. Ugye ezt mondtam korábban, hogy erről kicsit fogok beszélni, hogy most gyorsan összefoglalom, hogy azután, hogy csináltam pár nap ingáztatást, amikor ugye volt egy nagyon magas napom is, volt egy ilyen 170-180 g-os moderált szénhidrátbevitelű napom, majd pedig egy 75 g-os alacsony. Na, abból most azután átálltam egy olyanra, hogy a 75 g-os lett lényegében a magas, tehát két nap volt tegnap és tegnap előtt, amikor 75 g szénhidrátom voltam, ma és holnap leszek 50 g szénhidráton, illetve utána két napig pedig nulla szénhidráton. Lényegében most is elég sok szénhidrát, amit beviszek, az a joghurtból, meg túróból, ehhez hasonlókból származik. Ugye alapvetően a zöldségekből egyáltalán nem számolódik bele a nulla kárbos napon, és most ami ténylegesen ilyen szénhidrát a forrásom, az lényegében a banán, meg a kis szójatej. Szóval a banánt azt mindenképp ki fogom venni holnap, de valószínűleg a jogurt meg a túró az bennmarad. Most őszintén nem tudom azt, hogy egy ilyen zero carb napnál ez mennyire számít, vagy mennyire nem, de igazából nem is az a lényeg, a fő dolog az tényleg az, hogy az ilyen különböző rizs, zab, meg hasonló forrásokból származó szénhidrátok nincsenek benne, és ami joghurtból jön, és az is igazából minimális, tehát 30 g alatti bőven, tehát 20 g környékén van. Úgyhogy most ez a game plan keddig. Kedden majd megnézem, hogy fogok kinézni, mennyire fog tölteni. Szerintem egy sima magas szénhidrátbevitelű napot fogok tartani, és nem egy őrületes töltést. Majd szerdán pedig fotózás előtt egy kis Snickers, meg valami hasonló dolog, ami kicsit segít feltölteni, betölteni. És a csaló napom szerintem az igazából pénteken lesz, vagy csütörtökön, ezt még eldöntöm. Mivel szerdán még edzést is tartok, ezért nem akarom az napra rakni, szóval egy olyan napra akarom rakni, amikor fullba végig tudok chillelni, és már írogatom magamnak a listát, hogy milyen kajákat akarok enni. Viszont azért, ha tényleg 10.000 kalóriás challenge-et csinálok, akkor azt ki kell találjam rendesen, mert hogyha mindent kint vendék meg, mekiben megítottam, ott hiába kívánok egy rakat dolgot, akkor az baromi drága lenne. De például nagyon kívánok egy jó kis carbonara spagettit, az biztos, hogy összedobom rendesen 20%-os főzőtejszínnel, valami zsírosabb császárszalonnával, és ezek a hasonló dolgokból kihozzuk szépen, azt megszerintem csinálok itthon palacsintát, vettem ilyen amerikai palacsinta alapot, ami volt nemrég a Lidl-be, veszek hozzá a nutellát, jól megtoljuk nutellával, magyaróvajjal, és ehhez hasonló dolgokkal, de biztos lesz benne egy kis gyorskajás történet is. Pizzát azt annyira nem kívánok, azt nem tartom kizárt, hogy adhatékben egy-két szelet pizzakinget ne raknék be, de péksüti, amiket még biztos fogok, meg fánk szerűségek. Úgyhogy meglátjuk majd, mi lesz, szépen kigondolom, meg félrogatom magamnak a dolgokat. Úgyhogy most megeszem ezt, kávé, utána kis videóvágás, meg nem tudom, itt a laptop előtt el vagyok, olvasgatok, tanulgatok, fejleszgetem úgymond magam, és utána még edzést tartani, majd saját edzésem,
meglátjuk, hogy mi lesz a következő jelenet. Nem ígérek most semmit, csak azt mondom, hogy találkozunk a következő jelenetben. Pacsi! Jéééé! Nagy hazafele battyogások vannak kondiból. Életerőm nem sok, őszintén egy szar edzést csináltam. Nem fogom azt mondani, hogy jó volt, mert nem volt az, nem is volt igazából különösebben rendesen edzés. Egy rotátorköpeny erősítés csináltam, meg utána egy 20 perces ilyen intenzívebb, úgynevezett bootybuilder workoutot matracon, földön. Úgyhogy ja, valószínűleg, hogy a holnapi napom az annyi lesz, hogy elmegyek a Szabadsághídra jogázni, reggel lesz egy ilyen jogás esemény, és utána megcsinálom a kardiómat, és az a kívülső nap lesz, és utána akkor a vasárnap hétfő kettet még meg tudom nyomni, mert ez így nem állapot, tényleg nem tudok rendesen edzeni, nem tudok fókuszálni a gyakorlatokra, az erőszintem az 0-0, nem vettem már egész hónapban, igazából nem volt rendes pihenőnapom. Úgyhogy a holnap is, ez is egy ilyen aktív pihenés lesz lényegében, de muszáj a súlyzós edzéstől egy kicsit eltérjek, legalább egy napra. De amit korábban mondtam már, tehát sokkal okosabb lenne az, hogyha tényleg ilyenkor egy 2-3 nap szünetet venne az ember, de mivel most már itt van ennyire közel a, úgymond az utolsó nap, a vége magának a kis kihívásnak, ezért most már nem akarom feladni, meg úgy akarok elmenni odáig, hogy mindent megtettem annak érdekében, hogy a legjobb formát kipréseljem magamból, de ja, tehát hogy azért még egy színpad formákkal vagy ilyesmitől távol van, innen én azt mondom, hogy kéne még egy kemény hónap, de azt már csak úgy lehetne megcsinálni, hogy tényleg egy kicsit visszalépni, egy kicsit visszatölteni, egy rövid diéta szünetet tartani, pihenőket, mert egyszerűen minden ízületem fáj, izmaim el vannak fáradva, gyengék. Úgyhogy ja, most visszasétálok a koriba, vacsorázok, aztán pedig fekszek le. Szerintem ezzel itt le is zárnám ezt a videót. Köszönöm, hogy megnéztétek. Bocsánat, hogy egy kis negatív energiát árasztva zárom le, úgymond, de igazából csak azt szeretném megmutatni, hogy tényleg mi zajlik le ilyenkor bennem. Nem biztos, hogy mindenkiben. Lehet, hogy egy kis puszi vagyok, és azért leszarom, nem érdekel, mindenki mondom, mit akar, és saját magamhoz képest azért teljesen jól teljesítek napról napra, kitolom a határaimat, és szerintem ez a legfontosabb, hogy saját magunkat legyőzzük. Valamint hétfőn szerencsére hajat tudok vágatni fotózás előtt, úgyhogy ja, minden meg lesz, kész lesz majd szépen szerdára. Iratkozzatok fel, ha még nem tettétek volna, lájkoljátok a videót, ha tetszett, és találkozunk a következő részben. Pacsi, sziasztok!